Franz Kafka, Levél apámhoz. Drága apám, a minap egyszer megkérdezted tőlem, miért állítom azt, hogy félek tőled. Mint rendesen ezúttal sem tudtam, mit feleljek. Részint épp tőled féltemben, részint meg azért, mert te félelmet sokkal több körülmény indokolja, sem hogy élő szóval, akár félig meddig is összefoglalhatnám. S ha most írásban próbálok válaszolni neked, még ez is túlontúl hiányos lesz, mivel félelmem, s mindaz, ami belőle következik, az írásban is gátol, ha rólad van szó. És mert az anyag nagysága jóval túlnő emlékezetemen és értelmemen. Számodra ez a dolog nagyon egyszerűnek tetszett, ha egyáltalán szóba hoztad előttem, és válogatás nélkül még sokak előtt. Te körülbelül így láttad a helyzetet. Egész életedben nehéz munkát végeztél. Mindent a gyermekeidért áldoztál, legfőképpen értem. Így hát az én életem dínomdánom volt, teljesen szabadon tanulhattam, amit akartam, nem volt gondom a létfenntartásomra, általában semmiféle gondra nem volt okom. Te ezért nem kívántál hálát? Ismered a gyermeki háládatosságot? De legalább valami közeledést vártál, az együttérzés jelét. Ehelyett én kezdettől fogva bujkáltam előled, a szobámba, könyvekhez, bolond barátokhoz, fellengző eszmékhez menekültem. Sosem beszéltem nyíltan veled, különben sem volt bennem soha családérzés. Nem törődtem az üzlettel és egyéb ügyeiddel sem, s míg érted a kisujjamat sem mozdítom, a barátaimért mindent megteszek. Ha summázott rólam ítéletedet, kiderül, hogy bár határozott becstelenséget és gonoszságot nem is vett szememre, kivéve talán legutolsó nősülési tervemet, de hidegséggel, idegenséggel, hálátlansággal vádolsz. És pedig úgy hányod ezt a szememre, mintha az én hibám lenne, mintha én kormányrudam egyetlen fordulatával más irányba terelhettem volna az egészet, míg te a legcsekélyebb hibát sem követted el, ha csak azt nem, hogy túlságosan jó voltál hozzám. Ebből a te szokásos fejtegetésedből csak annyit fogadok el, hogy én is azt hiszem. Teljesen ártatlan vagy elidegenülésünkben. De éppi ártatlan vagyok én is. Ha rá tudnálak bírni ennek elismerésére, akkor, ha új életre nem is volna lehetőségünk, hiszen ehhez mindketten túl idősek vagyunk, valamiféle békét köthetnénk, s meg ugyan nem szűnnének, de legalább enyhülnének szüntelen szemrehányásaid. Némi sejtelmed érdekes módon van arról, amit mondani akarok. Nemrég például azt mondtad nekem. Mindig szerettelek. Ha látszólag nem is bántam úgy veled, ahogy más apák szoktak, épp azért, mert én nem tudok úgy színlelni, mint mások. Nos, apám, egészében véve én sosem kételkedtem irántam való jóságodban, de ezt a megjegyzésedet tévesnek tartom. Te nem tudsz színlelni, ez igaz. De pusztán emiatt azt állítani, hogy a többi apa színlel, annak a leplezett kifejezése, hogy köztünk valami nincs rendben. Ha valóban így gondolod, akkor egyetértünk. Természetesen nem mondom azt, hogy csupán a te hatásodra lettem hozzá, ami vagyok. Ez nagy túlzás lenne. Igen könnyen meg lehet, hogy még ha teljesen a te befolyásodtól menten növök is fel, akkor sem váltam volna szíved szerint való emberré. Valószínűleg akkor is csenevész, félénk, tétova, nyugtalan ember lettem volna, és mégis egészen más, mint amilyen valójában vagyok. És remekül megférhettünk volna egymással. Boldog lettem volna, ha a barátom, főnököm, a nagybátyám, nagyapám vagy, sőt, bár ebben már habozok, az apósom. Csak éppen apának voltál túl erős számomra, főleg mivel fiútestvéreim kiskorukban meghaltak, húgaim meg csak jóval később születtek, tehát egy szál magamban kellett elviselnem az első megrendülést, és ehhez túlságosan gyönge voltam. Hasonlíts össze bennünket. Te igazi Kafka vagy. Azzá tesz erőd, egészséged, étvágyad, harsányhangod, beszédkészséged, önelégültséged, tapasztalt fölényed, kitartásod, lélekjelenléted, emberismereted, bizonyos mérvű nagyvonalúságod, s persze e kiváló tulajdonságaidhoz tartozó minden hibád és gyöngeséged is, amelybe vérmérsékleted loval bele, s olykor hirtelen haragod. Mi ketten annyira különböztünk,
S e különbségünk folytán oly veszélyesek voltunk egymásra, hogyha netán előre kiszámíthatjuk, hogyan viselkedünk majd egymással szemben, én, a lassan fejlődő gyermek, s te a felnőtt férfi, föltételezhettük volna, hogy egyszerűen letiporsz. Még nyomom sem marad. Ilyesmi ugyan nem történt, az eleven élet nem ilyen kiszámítható, de ami történt, talán rosszabb volt. Közvetlenül csupán egy esetre emlékszem az első évekből. Talán te is emlékszel rá. Egyszer egy éjjel folyton vízért nyöszörögtem. Nyilván nem azért, mert szomjas voltam, hanem valószínűleg részint, hogy bosszantsalak, részint a magam szórakoztatására. Miután egy párszor erősen megfenyegettél, és ez nem használt, kiemeltél az ágyból, kivittél a folyosóra, s ott hagytál. Hadd áldogáljak ott egy darabig. Inkben, egyedül az zárt ajtó előtt. Nem mondom, hogy helytelenül jártál el. Akkor talán valóban nem állíthattad helyre másképp az éjszakai nyugalmat. Csak a nevelési eszközeidet akarom jellemezni, és azt, hogy miként hatottak rám. Még évek múlva is szenvedést okozott az a gyötrelmes gondolat, hogy apám, ez az óriás, a legfőbb hatóság, szinte ok nélkül odajöhetett hozzám éjszaka. Kivihetett ágyamból a folyosóra, hogy tehát ennyire semmibe se vett. Némi bátorításra, baráti szóra lett volna szükségem, arra, hogy kissé utat nyis nekem. Ehelyett te elálltad utamat, persze jó szándékkal, hogy más utat szabj elém. De erre én nem voltam alkalmas. Te például akkor bátorítottál, ha jól szalutáltam és meneteltem, ám én nem voltam jövendő katona. Vagy akkor bátorítottál, ha sokat ettem, s még sört is ittam rá. Vagy ha meg sem értett dalokat énekeltem, avagy gagyogva utánoztam kedvenc beszédfordulataidat. De mindebből semmi sem tartozott az én jövőmhöz. Hiszen már puszta testiséged is nyomasztott. Emlékszem például arra, hogyan vetköztünk gyakran együtt egy kabinban. Én sovány, gyönge vézna voltam, te erős, nagy, terebélyes. Már a kabinban is szánalmasnak láttam magamat. Ha pedig aztán kiléptünk az emberek elé. Én a kis csontváz, kezedet fogva, tétován, mezítláb csúszkálva, pallón, félve a víztől, képtelenül rá, hogy eltanuljam úszó mozdulataidat, noha te, jó szándékúan, ám valójában mélységes megszégyenítésemre mindig újra bemutattad őket, akkor végképp kétségbe estem. És az ilyen pillanatokban remekül egybevágott minden egyéb területen szerzett minden rossz tapasztalatom. Még a legjobban akkor éreztem magamat, ha olykor elsőnek vetkőztél le, én meg egyedül maradhattam a kabinban, elodázhattam a nyilvános fellépés szégyenét. Ugyanígy hatott rám szellemi fensőbbséged. Csak is a saját erőd, munkád révén küzdötted fel magad ilyen magasra, következésképp korlátlanul bíztál a saját véleményedben. Karosszékedből a világot kormányoztad. A te nézeted helyes volt, minden egyéb bolond, fellengző, mesüge, abnormális. És közben akkora volt az önbizalmad, hogy még a következetességgel sem kellett törődnöd, és mégis mindig igazad volt. Előfordulhatott az is, hogy némely dologról egyáltalán nem volt véleményed. Tehát a vele kapcsolatban elképzelhető minden lehetséges vélemény kivétel nélkül csak is téves lehetett. Szithattad például a cseheket, aztán a németeket, majd a zsidókat, és pedig nem csak egyben másban, hanem minden szempontból úgy, hogy végül csak magad maradtál kivétel. Rejtélyessé váltál számomra, mint minden zsarnok, aki jogát a személyére, s nem az észszerűségre alapozza. Legalábbis nekem így tűnt fel. Már most velem szemben valóban bámulatosan gyakran volt igazad. Ha beszélgettünk, ez magától értetődött, mert beszélgetésre alig került sor. De így volt ez a valóságban is.
Ám ebben sem volt semmi különösen érthetetlen, hiszen minden gondolatomra a te nyomásod nehezült, még arra is, és főképp arra, ami eltért a tiédtől. Mindezek a tőled látszólag független gondolatok kezdettől fogva a te rosszalló ítéleted terhét hordozták. Nem holmi fenkölt gondolatokról beszélek, hanem a gyerekkor apró vállalkozásairól. Nem kellett más, csak annyi, hogy valami boldoggá tegyen, valamivel telítődjem, hazajöjjek és elmondjam, és a válasz ironikus sóhaj, fejcsóválás volt, új koppintás az asztalra, ugyan a te gondjaid, vagy nekem nincs ilyen pihent agyam, vagy vegyél rajta magadnak valamit. Ilyen volt az egész nevelésed. És mégis azt hiszem, van tehetséged a neveléshez. Egy magadfajta embernek használhattál volna. Megértette volna, hogy amit mondsz, észszerű. Nem törődött volna tovább semmivel, s nyugodtan végezte volna útmutatásod szerint a dolgát. Nekem a gyermeknek azonban, ha csak egy szót kiáltottál oda, az valósággal égi parancs volt. Soha sem felejtettem el. A legfontosabb eszközöm maradt a világ megítéléséhez. Legfőképpen a te megítélésedhez, s te ebben mondtál tökéletesen csődöt. Mivel gyermekkoromban főleg étkezéskor voltam veled együtt, oktatásod jó részt az asztalnál való helyes viselkedése szorítkozott. Ami az asztalra került, azt meg kellett enni. Nem volt szabad beszélni arról, hogy jó-e az étel. Te azonban gyakran élvezhetetlennek találtad, zabának nevezted, ez a tehén, a szakácsnő elrontotta. Mivel nagy étvágyadnak megfelelően gyorsan, forrón és nagy falatokban ettél mindent, a gyermeknek sietnie kellett. Az asztal körüli komor csöndet csak az intelmek törték meg. Előbb egyél, aztán beszélj. Vagy gyorsabban gyerünk, vagy látod, én már megettem. A csontokat nem rághattuk le, te igen. A salátalevet nem szürcsölhettük, te igen. Vigyáznunk kellett, hogy semmiféle ételmaradék se hújjon a padlóra, s végül alattad gyűlt fel a legtöbb. Az asztalnál csak is evéssel foglalkozhattunk, de te a körmödet pucoltad és vagdostad, ceruzákat hegyeztél, fogpiszkálóval tisztítgattad a füledet. Kérlek, apám, érts meg jól. Ezek önmagukban tökéletesen jelentéktelen apróságok lettek volna. Nyomasztóvá csak azért váltak számomra, mert te, a nekem oly mérhetetlenül mérvadó ember, te magad nem tartottad be a rám kirótt parancsokat. A világ ettől 3 részre oszlott. Az egyikben én éltem, a rabszolga olyan törvények alatt, amelyeket csak nekem találtak ki, és amelyeknek sohasem bírtam teljesen megfelelni. Aztán ott volt a másik világ, végtelenül távol az enyémtől, ebben éltél te, kormányoztál, parancsot osztogattál, és mérgelődtél, hogy nem teljesítik. S volt végül egy harmadik világ, ahol a többi ember élt, boldogan, szabadon, parancsok és engedelmeskedés nélkül. Én mindig szégyenben éltem. Vagy engedelmeskedtem parancsaidnak, s ezt szégyeltem, vagy dacoskodtam, s ezt is szégyeltem, vagy nem tudtam engedelmeskedni. Ez volt persze a legnagyobb szégyenem. Lassan leszoktam a beszédről. Nyilván egyébként sem lettem volna nagy szónok, de jól tudhattam volna beszélni köznapi, folyékony, emberi módon. Te azonban már korán eltiltottál a szótól, fenyegetésed, egy szót se halljak, és fölemelt kezed kísér régóta. Te, ha a magad ügyeiről van szó, kitűnő szónok vagy. Én akadozva, dadogva beszéltem előtted, de neked még ez is sok volt. Végül is hallgattam, előbbtán dacosan, aztán meg azért, mert előtted sem gondolkozni, sem szólni nem tudtam. Általában furcsa tévedés, ha azt hiszed, hogy én sohasem engedelmeskedtem neked. Mindig mindenben kontra.
Igazán nem ez volt veled szemben az életelvem, ahogy te hiszed, és szememre veted. Ellenkezőleg. Ha kevésbé engedelmeskedem, bizonyára sokkal elégedettebb lettél volna velem. Inkább úgy volt, hogy minden nevelői rendszabályot telibe talált. Úgy, ahogy vagyok, a te nevelésed és az én engedelmességem eredménye vagyok. Te azt mondtad, egy szót se halljak, és ezzel el akartad hallgattatni a bennem levő és neked kellemetlen ellenerőket. De ez a hatás számomra túl erős volt, túlságosan engedelmes voltam. Teljesen elnémultam. Talán egyszer sem ütöttél meg komolyan. De a kiabálásod, az arcod elvörösödése, a nadrágtartó gyors leoldása és készenlétbe helyezése a széktámlán szinte rosszabb volt nekem. Olyan ez, mintha valakire akasztás vár. Ha valóban felakasztják, akkor meghal, és mindennek vége. Ha azonban végig kell élni az akasztás minden előkészületét, és csak akkor értesül a kegyelemről, amikor a hurok már az arca előtt leng, egész életében megszenvedheti a dolgot. Azon kívül ebből a sok alkalomból, amikor világosan megnyilvánuló nézetet szerint verést érdemeltem volna, de kegyet folytán épp csak, hogy elkerültem, ismét rengeteg bűntudat halmozódott fel. Tetőtől talpig adósoddá váltam. Nem emlékszem rá, hogy közvetlenül és határozottan gyalázó szavakkal szittál volna. Erre nem is volt szükség. Az otthoni beszélgetések során, és különösen az üzletben olyan tömegű szitkozódás záporozott körülöttem másokra, hogy kisfiú koromban néha egészen belekábultam. És semmi okom sem volt rá, hogy nem magamra vonatkoztassam, mert azok az emberek, akiket szittál, bizonyára nem voltak rosszabbak nálam. S te bizonyára nem voltál elégedetlenebb velük, mint velem. Szitkaidat fenyegetésekkel erősítetted, és ez már nekem is szólt. Borzasztó volt számomra például ez, széttéplek, mint a halat. Jól lehet, tudtam, hogy erre semmi rosszabb sem következik, de ez szinte megfelelt a hatalmadról kialakult elképzeléseimnek, hogy te erre is képes lennél. Borzasztó volt az is, amikor kiabálva futkostál az asztal körül, hogy megfogj valakit. Nyilvánvalóan nem akartad megfogni, de úgy tettél. És végül látszólag anya mentette meg az illetőt. A gyermeknek úgy tűnt fel, életét megint csak a te kegyedből tarthatta meg, és így cipelte tovább, tőled kapott, meg nem érdemelt ajándékként. Különösen bíztál az irónia nevelő hatásában. Ez is felelt meg legjobban fölényednek. Az intelem nálad rendszerint ilyen formát öltött. Nem tudod ezt így és így csinálni? Ez nyilván túl sok neked, erre persze nem érsz rá. És effélék. Voltak persze olyan esetek is, amikor nagyon egyetértettem a legélesebb iróniával. Tudnélik, ha más valakit vett célba. Például Ellit, a húgomat, akivel évekig haragban voltam. A rossz májúság és káröröm ünnepe volt számomra, ha szinte minden étkezésnél azt mondtad róla, 10 méterre kénytelenülni az asztaltól a kövérliba. És aztán a székeden ülve, mérgesen, túlzóan próbáltad utánozni, hogy a te ízlésednek milyen ellenszenvesen ül ott. Milyen gyakran ismétlődött meg ez, és más efféle, és ténylegesen milyen keveset értél el vele. Azt hiszem, ez azon múlt, hogy az ügyhöz képest aránytalannak látszott a ráfordított harag és rosszindulat. Az embernek nem az volt az érzése, hogy ez az apróság, az asztaltól távolülés keltette föl dühödet, hanem hogy ez a dű teljes nagyságában meg volt elejétől fogva, és csak véletlen, hogy épp ez a dolog adott okot kirobbanására. Mivel meg voltunk győződve róla, hogy okot minden esetben találsz, nem szedtük össze különösebben magunkat, el is tompultunk a folytonos fenyegetésektől. Mogorva, figyelmetlen, engedetlen gyermekek lettünk, mindig menekülésre vágytunk, s többnyire önmagunkba menekültünk. Így szenvedtünk. Így szenvedtél. Azzal, hogy gyermekeiddel szemben ilyen volt a magatartásod, egészen összeférhetetlennek látszott, ha nyilvánosan panaszkodtál. Megvallom, gyermekként ehhez semmi érzékem sem volt, és nem értettem, hogyan várhatod el egyáltalán, hogy részvétre találj. Oly óriás voltál minden szempontból, mit számíthatott neked a mi részvétünk, vagy akár segítségünk. Voltaképpen meg kellett vetned a segítségünket, mint hogy gyakran minket is megvetettél.
Épp ezért nem hittem panaszaidnak, és valami titkos szándékot kerestem mögöttük. Csak később értettem meg, hogy valóban nagyon szenvedtél gyermekeid miatt. Akadtak kivételek is. Amikor némán szenvedtél. Persze ez ritka volt, de csodálatos. Például, ha régebben forró nyarakon déltájt ebéd után az üzletben láttam, amint fáradtan kissé elalszol, könyököd a pulton, vagy ha vasárnap kimerülten érkeztél meg hozzánk a nyaralóba, vagy ha anyám egy súlyos betegségekor sírástól remegve kapaszkodtál a könyvszekrénybe, vagy amikor legutóbb én voltam beteg, s te halkan beléptél hozzám, megálltál a küszöbön, csak a nyakad nyújtogattad, hogy láss engem az ágyban, és tapintatosan csak egy kézmozdulattal üdvözöltél. Ilyenkor fektében arcra borult az ember, és sírt boldogságában, és most, amikor ezt írja, újra sír. Hogy legalább egy kissé talpra állhassak veled szemben, és részint egyfajta bosszúból is, hamarosan figyelni és gyűjteni kezdtem, s eltúloztam azokat az apró cseprő nevetséges vonásokat, amelyeket észrevettem benned. Ahogy például oly könnyen áldozatul estél többnyire csak látszólag magasabb rangú személyek káprázatának. Képes voltál szakadatlanul mesélni róluk, mondjuk valami császári tanácsosról, vagy efféléről. Vagy megfigyeltem, mennyire szereted az illetlen, lehetőleg hangos kiszólásokat, és úgy nevetsz rajtuk, mintha valami különösen kitűnőt mondtál volna, holott csak egy lapos kis illetlenség volt. Természetesen egy halomra való ilyen megfigyelésem volt, ez boldoggá tett, okot adott a sugdolózásra és tréfára, te néha észrevetted, mérgelődtél rajta, rossz indulatnak, tiszteletlenségnek tartottad, de hidd el nekem, számomra ez nem volt más, csupán eszköz az önfenntartásra. Olyan tréfák voltak ezek, amilyeneket istenekről és királyokról terjesztenek. Tréfák, amelyek nem csak összeférnek a legmélyebb tisztelettel, de még hozzá is tartoznak. Többször is a szememre vetetted, és pedig hol nekem egyedül, hol mások előtt. Ez utóbbi megalázó voltához sosem volt érzéked, a gyermekeid ügyei mindig nyilvánosak voltak. Hogy hála a te munkádnak, én semmit sem nélkülözök, nyugodtan, melegben, bőségben élek. Olyan megjegyzéseidre gondolok itt, amelyek szabályszerű barázdákat véstek agyamba, mint már 7 éves koromban kordéval jártam a falvakat. Mindnyájan egy szobában aludtunk. Boldogok voltunk, ha krumplink volt. Hazúról semmit sem kaptam még katonakoromban sem, inkább én küldtem haza pénzt. De mégis, apám mindig az apám volt. Ki tudja ezt ma? Megérti ma ezt egy gyerek? Az ilyen elbeszélések más viszonyok közt kitűnő nevelőeszközzé váltak volna. Felbátoríthattak volna, erőt adhattak volna ugyanazoknak a bajoknak és nélkülözéseknek az elviselésére, amelyeket az apa élt át. De te ezt egyáltalán nem akartad. És a helyzet épp a te fáradozásod eredményeként megváltozott. Nem adódott alkalom rá, hogy olyan módon tüntessük ki magunkat, mint te tetted. Ilyen alkalmat csak erőszakkal és forradalommal lehetett volna teremteni. Ki kellett volna törni hazúról. Feltéve, hogy meg lett volna hozzá az elhatározó képesség és az erő, és anya a maga részéről nem dolgozott volna más eszközökkel ez ellen. De mindezt te egyáltalán nem akartad. Hálátlanságnak, fellengzésnek, engedetlenségnek, árulásnak, bolondságnak minősítetted. Amíg tehát egyrészt példáddal, meséiddel és a megszégyenítéssel erre csábítottál, másrészt a legszigorúbban tiltottad. Azt, amit neked ki kellett küzdened, mi a te kezedből kaptuk, de a külső életért folyó harcot, amely számodra rögtön elérhető volt, és amelytől természetesen mi sem kímélődünk meg, nekünk későn, a férfi korban kell megvívnunk, gyermeki erővel. Ennek az egész nevelésnek a következő látható eredménye az volt,
hogy menekültem mindentől, ami csak a leghalványabban is rád emlékeztetett. Elsősorban az üzlettől. Önmagában véve, különösen gyerekkoromban, nagyon örültem volna neki, olyan eleven volt. Este kivilágítva, az ember sok mindent látott, hallott, hébe-hóba segíthetett, kitüntethette magát, legfőképpen pedig csodálhatott téged, nagyszerű kereskedői tehetségedet, ahogy eladtál, emberekkel bántál, tréfálkoztál, 2 esetekben azonnal döntöttél, és így tovább. De mivel lassanként minden szempontból megrémítettél, és nekem azonos voltál az üzlettel, már az üzlet sem volt számomra többé kellemes. Kínoztak, megszégyenítettek olyan dolgok, amelyek ott eleinte magától értetődőek voltak. Különösen bántott, hogy a személyzetet kezelted. Hogy például egy rántással ledobtad a pultról azt az árut, amit nem akartál összecserélni mással, és a segédnek föl kellett vennie. Vagy állandó szólásmondásod egy tüdőbeteg segéddel kapcsolatban. Dögölje meg a beteg kutya! Alkalmazottaidat fizetett ellenségnek nevezted, azok is voltak. De még mielőtt azzá váltak volna, téged már fizető ellenségüknek láttalak. Ott vontam le a nagy tanulságot, hogy tudsz igazságtalan lenni. Én tehát nem csak a családi érzésemet vesztettem el, amint te mondod, hanem ellenkezőleg kifejlődött bennem egyfajta családérzés, persze főleg negatív, és ez a tőled való, természetesen soha véget nem érő, lelki elszakadásra irányult. Kapcsolataim a családon kívüli emberekkel azonban, ha lehet, még jobban megszenvedték hatásodat. Teljességgel tévedsz, ha azt hiszed, hogy a többi emberért szeretetből és hűségből mindent megteszek. Érted és a családért, hidegségem és árulásom folytán semmit. 10-szer ismétlem. Valószínűleg egyébként is emberkerülő félénk férfi lettem volna, de onnét még hosszú, sötét út vezet odáig, ahova valóban jutottam. Ha más emberekkel találkoztam, nem változhattam meg hirtelen, sőt, inkább még mélyebb bűntudatot éreztem velük szemben, mert, amit már mondtam, jóvá kellett tennem, amit te vétettél ellenük az üzletben, és amiért én is felelős voltam. A bizalmatlanság, amelyet az üzletben és családban kelteni igyekeztél bennem a legtöbb emberrel szemben, nevezd meg csak egyetlen, a gyermekkorban számomra valamiképp jelentős embert, akit legalább egyszer nem kritizáltál le a sárgaföldig. Ez a bizalmatlanság, amely a kisfiú szeme láttára sehol sem igazolódott, mert én mindenütt csak elérhetetlenül kiváló embereket láttam, önmagam iránti bizalmatlanságá vált bennem, és szakadatlan félelemmé mindenki mástól. Más emberek közé tehát általában véve aligha menekülhettem előled. Épp így kevéssé találtam előled menekvést a zsidóságban. Az évek folyamán nagyjából 3 módon foglaltam állást ezzel kapcsolatban. Gyermekként, egyetértve veled, szemrehányásokat tettem magamnak azért, mert nem jártam eleget templomba, nem böjtöltem, és így tovább. Úgy hittem, nem magammal, hanem veled szemben vagyok igazságtalan, és áthatottan mindig feltámadni kész bűntudat. Később fiatalemberként nem értettem, hogy annak a mit sem érő zsidó öntudatnak a birtokában, amelyen rendelkeztél, hogyan tehettél nekem szemrehányásokat azért, mert nem törekszem egy hasonló semmi kialakítására. Hiszen, ahogy láthattam, ez valóban semmi volt. Tréfa, még tréfa sem. Évente 4 napon elmentél a templomba. Közömbösen, formasságként elmormoltad az imádságokat. Néha csodálkozásba ejtettél azzal, hogy meg tudtad mutatni nekem az imádságos könyvben azt a helyet, amelyet éppen felolvastak. Egyébként, ha már a templomban voltam, csellenghettem, amerre akartam. Én tehát sok-sok órát végigásítoztam, végig szúnyókáltam ott, azt hiszem, ennyire később csak a táncórán unatkoztam, és megpróbáltam a lehetőséghez képest örülni az előadódó néhány kis változatosságnak.
Például a Fritz szekrény felnyitásának, amely mindig a céllövőbódékra emlékeztetett, ahol, ha az ember a feketébe talált, kitárult egy szekrényajtó, csak hogy ott mindig valami érdekes jött elő, itt pedig mindig újra a régi fej nélküli bábuk. Különben ott is sokszor féltem. Nem csak a sok embertől, hanem azért is, mert egyszer mellékesen megemlítetted, hogy engem is felhívhatnak a Tórához. Ettől évekig reszkedtem. Így volt ez a templomban. Otthon meg, ha lehet, még szánalmasabb volt az egész. Különben is csak az első széderestre korlátozódott, amely egyre inkább nevetőgörcsös komédiává vált. Ez volt a rám hagyományozott hitanyag. Még később azonban megint csak másként láttam a dolgot. És megértettem, miért hihetted azt, hogy ebből a szempontból is rosszindulatúan elárullak. Te valóban magaddal hoztál még valami zsidó tudatot a gettószerű kis faluközösségből. Nem sok volt ez, és meg is csappant kissé a városban és a katonaságnál, de azért az ifjúság benyomásai és emlékei még elegendők voltak egyfajta zsidó élethez, mivel nagyon erős nemzetségből származtál, és személyedben alig rendülhettél meg vallási kétségektől. Életed vezérlő hite alapjában véve az volt, hogy hittél egy bizonyos zsidó társadalmi osztály nézeteinek feltétlen helyességében, mivel ezek a nézetek lényedhez tartoztak, önmagadban hittél. Jobban célba talált ellenszenved az írásaimmal és mindazzal szemben, ami ezzel összefüggött. Itt valóban eltávolodtam tőled egy darabon, önállóan, még ha ez kissé arra a féregre emlékeztetett is, amely a hátulról rátaposó láb alól teste elejével kivergődik és oldalt vonszolja magát. Ellenszenvedet, amely persze írásaimmal szemben is rögtön megnyilvánult, ezúttal kivételesen szívesen fogadtam. Hiúságomat, nagyravágyásomat bántotta ugyan könyveimnek a köztünk híressé vált köszöntése részedről. Tedd az éjjeli szekrényre, többnyire kártyáztál, amikor könyv érkezett, de alapjában véve jól éreztem magamat. Nem csak zsémbes rossz indulatból, nem csak örömömben, hogy újra igazolódott felfogásom viszonyunkról, hanem eredendően azért, mert ez a formula számomra körülbelül így hangzott. Most szabad vagy. Persze ez ámítás volt. Nem voltam, vagy legkedvezőbb esetben még nem voltam szabad. Írásaim rólad szóltak, hiszen csak azt panaszoltam el bennük, amit nem panaszolhattam el a kebleden. Pályaválasztásomban, a magad nagyvonalú, sőt ilyen értelemben türelmes módján teljes szabadságot adtál nekem. És ebben végül egy személyemmel kapcsolatos tévedésedés közrejátszott. Te ugyanis apai büszkeségből, igazi lényemet nem ismerve, a véznaságomból vonva le visszamenőleg következtetéseket, mindig különösen szorgalmasnak tartottál. Véleményed szerint gyerekkoromban szüntelenül tanultam, később meg szüntelenül írtam. Ez korán sincs így. Némi túlzással inkább azt mondhatnám, hogy keveset tanultam, és semmit sem tanultam meg. Hogy annyi év során közepes emlékező tehetségem, s nem a legrosszabb felfogó képességem folytán valami rám ragadt, az igen szánalmas, ahhoz mérem, hogy mennyi időt, pénzt pazaroltam rá látszólag gondtalan, nyugodt életem folyamán. És különösen siralmas, ha másokéval vetem össze, szinte minden emberével, akit ismerek. Siralmas, de számomra érthető. Mióta az eszemet tudom, csak is önmagamért érzett aggódáson foglalkoztatott. De ez a legkülönfélébb módon. Mondjuk aggódtam az egészségemért. Csekélységekkel kezdődött, elvétve egy kis félelem az emésztés, a hajhullás, a görbehátgerinc miatt, és így tovább.
Lassan nagyra nőttem, de nem tudtam vele mit kezdeni, a teher túl nehéz volt, hátam meggörbült, alig mertem mozogni vagy épp tornászni, gyönge maradtam, és így megnyílt az út mindenféle hipohondria felé, míg aztán a nősülni akarás emberfölötti erőfeszítésétől, erről még beszélek, vér budjant a tüdőmből. Mindez tehát nem a túlzottan nagy munkából eredt, hogy te mindig képzeled. Voltak évek, amikor teljesen egészségesen több időt lustálkodtam el a kanapén, mint te egész életedben, beleértve minden betegségedet. Ha rendkívül elfoglaltnak látszva rohantam el tőled, többnyire azért siettem, hogy lefekhessek szobámban. Egész munkateljesítményem, mind a hivatalban, mind otthon, csekély. Ha áttekintésed lenne róla, elrémítene. Hajlamom szerint valószínűleg nem vagyok lusta, de nem volt semmi tennivalóm. Ott, ahol éltem, félrelöktek, elítéltek, legyőztek. Ilyen állapotban kaptam hát szabad kezet a pályaválasztáshoz. De hát képes voltam-e még egyáltalán rá, hogy igazán éljek az ilyen szabadsággal? Volt-e bizalmam hozzá, hogy elérhettek egy valódi hivatást? Sohasem végzem el az elemi első osztályát, gondoltam, de sikerült, sőt, jutalmat kaptam. De a gimnáziumi felvételi vizsgán biztosan nem felelek meg, ám ez is sikerült. De most már a gimnázium első osztályában biztosan megbukom. Nem buktam meg, és egyre tovább és tovább sikerült. Ebből azonban nem született bizakodás. Ellenkezőleg mindig meg voltam győződve róla, és elutasító arckifejezésedben formális bizonyítékát láttam, hogy minél több dolog sikerül nekem, annál rosszabbul végződik majd az egész. Lélekben gyakran láttam a tanárok rettenetes konferenciáját, amint összeül. Mihely túljutottam az első osztályon, hát a másodikban. Ha azon is túljutok, hát a harmadikban, és így tovább. Hogy megvizsgálja ezt a páratlan, fölháborító esetet. Hogyan sikerült nekem a legalkalmatlanabbnak, s minden esetre a legtudatlanabbnak fölkapaszkodni idáig ebbe az osztályba? Nem könnyű ilyen képzelgések közt élni egy gyereknek. Bántam is én már ilyen körülmények között a tanítást. Úgy érdekelt, és nem csak a tanítás, hanem körülöttem minden ebben a döntő életkorban, hogy egy még állásában levő, s a leleplezéstől rettegő sikkasztót érdekelnek a folyóbankügyecskék, amiket még, mint hivatalnoknak el kell intéznie. Így folyt ez aztán tovább az érettségig, amelyen már részint valóban csak csalással mentem át. A pályaválasztás tehát nem adott nekem igazi szabadságot. Tudtam, a fő dologhoz képest minden épp oly közömbös lesz számomra, mint a gimnázium összes tantárgyai. Arról van tehát szó, hogy olyan hivatást találjak, amely hiúságom túlzott megsértése nélkül leginkább megengedi ezt a közönyt. Magától értetődött a jog, tehát jogot tanultam. Ez azt jelentette, hogy a vizsgák előtti pár hónapban, idegeim bőséges igénybevételével, szellemileg szabályszerűen fűrészporral táplálkoztam, amelyet ráadásul már 1000 száj rágott meg előttem. De ez bizonyos értelemben még ízlett is nekem, mint ahogy bizonyos értelemben azelőtt a gimnázium, és később a hivatalnoki pálya, mert mindez tökéletesen megfelelt helyzetemnek. Ettől semmiféle menekvést nem vártam. Ezen a téren már rég lemondtam mindenről. A valóságban nősülési kísérleteim voltak a legnagyobb arányú és legreményteljesebb menekülési kísérleteim, és ennek megfelelően nagy arányú volt persze a kudarcuk is. Mivel ezen a területen nekem semmi sem sikerül, attól félek nem fog sikerülni az sem, hogy megértessem veled ezeket a nősülési kísérleteket. Pedig az egész levél sikere ettől függ, mert egyrészt ezekben a kísérletekben gyülemlett fel minden rendelkezésemre álló pozitív erőm, másrészt így gyülemlett fel mindaz a negatív erő, amit a te nevelésed számlájára írtam, vagyis a gyöngeség, az önbizalom hiánya, a bűntudat, s mindez szabályszerű kordont húzott közém és a házasság közé. Először is. Nősülési kudarcaimat te egyéb kudarcaim közé sorolod. Valóban ebbe a sorozatba tartozik ez is, csak te lebecsülöd a jelentőségét. És annyira lebecsülöd, hogyha erről beszélünk egymással, voltaképpen egészen különböző dolgokról beszélünk.
Merem mondani, hogy veled egész életedben semmi sem történt, ami számodra olyan jelentős lett volna, mint számomra a nősülési kísérleteim. Ezt nem úgy gondolom, hogy te önmagában véve semmiféle ilyen jelentős dolgot nem éltél át. Ellenkezőleg az életed sokkal gazdagabb, gonddal telibb és zsúfoltabb volt az enyémnél, de épp ezért nem történt veled semmilyenféle. Nősülni, családot alapítani, elfogadni minden jövendő gyermeket, eltartani ebben a bizonytalan világban, és egy kissé még vezetni is őket. Ez meggyőződésem szerint a legnagyobb dolog, ami egy embernek egyáltalán sikerülhet. Hogy látszólag oly sokaknak könnyen sikerül, ez nem ellenérv, mert először is nem sokaknak sikerül ténylegesen. És másodszor többnyire ezek a kevesek sem csinálják, csupán megtörténik velük. Ez ugyan nem a legnagyobb dolog, de még így is nagyon nagy és nagyon tiszteletre méltó. És végül is korán sem erről a legnagyobb dologról van szó, hanem csak valami távoli, de tisztes megközelítéséről. Nem szükséges a nap közepébe repülni, de el kell kúszni a földön valami kis tisztásra, ahova néha odasüt a nap, ahol az ember egy kissé melegedhet. Emlékszem, egyszer egy este sétálni mentem veled és anyával, a József téren jártunk, és én beszélni kezdtem az engem érdeklő dolgokról, buta nagyzolással, fölényesen, és dadogva, ahogy többnyire beszélni szoktam veled. Szemedre hánytam, hogy nem oktattál ki, hogy csak az iskolatársaim vettek pártfogásukba, hogy nagy veszélyek fenyegettek. Ebben a maga módján szemérmetlenül hazudtam, hogy bátornak mutatkozzam. És végül céloztam rá, hogy most már szerencsére mindent tudok, nincs szükségem többé tanácsra, és minden rendben van. Te lényedhez illőn nagyon egyszerűen fogtad fel a dolgot. Csak annyit mondtál, adhatsz nekem egy apai tanácsot, hogyan csinálhatom veszélytelenül ezeket a dolgokat. Ez a válasz annyira megsebezte szemérem érzetemet, hogy nem tudtam erről többet beszélni veled, és gőgös szemtelenül félbeszakítottam a beszélgetést. Nem könnyű megítélni akkori válaszodat. Egyrészt mégiscsak van benne valami leverő, szinte őskori nyíltság. Másrészt persze, ami magát a tanítást illeti, az nagyon is újkor ilyen aggálytalan. Nem tudom, hány éves voltam akkor, 16 évesnél bizonyára nem voltam idősebb. Amit nekem tanácsoltál, az a te nézeted, és főleg az én nézetem szerint a lehető legpiszkosabb volt. Hogy gondoskodni akartál róla, testileg semmit se vigyek haza ebből a szennyből, az mellékes, hisz ezzel csak magadat, a házadat óvtad. A fő dolog inkább az volt, hogy te kívül maradtál tanácsodon. Házas ember, tiszta férfi, aki fölül áll ezeken a dolgokon. Így hát szinte egy szemernyi földiszen sem tapad hozzád. Ha tehát a világ csak belőled és belőlem állt, akkor veled kezdődött a világnak ez a tisztasága, és tanácsot folytán velem kezdődött a szenny. Körülbelül 20 évvel később hasonló összeütközésünk volt egészen más viszonyok között. Tényleg borzalmas, önmagában véve persze sokkal ártatlanabb, mert ugyan mi volt még bennem a 36 éves férfiban, ami kárt szenvedhetett volna. Egyik kis beszélgetésünkre gondolok, a legutolsó nősülési tervemet követő izgatott napok egyikén. Nagyjából ezt mondtad nekem. Valószínűleg valami jól kiválasztott blúzt vett fel. Ehhez értenek a prágai zsidó lányok, és erre te elhatároztad, hogy feleségül veszed. Mégpedig lehetőleg gyorsan, egy héten belül, holnap, ma. Nem értelek, hisz felnőtt ember vagy, városban élsz, és nem tudsz okosabbat, mint tüstént elvenni azt, aki épp utatba kerül. Nincs más lehetőség. Ha félsz, magam megyek el veled oda. Részletesebben és érthetőbben beszéltél. De a részletekre már nem emlékszem, talán kissé el is ködösült a szemem, szinte jobban érdekelt anyám, amint már teljesen egyetértett veled, mégiscsak leszedett valamit az asztalról, és kiment vele a szobából. Szavakkal ennél jobban aligha aláztál meg, és sosem mutattad ki ennél világosabban megvetésedet. Hogy döntöttem egy lány mellett, ez neked semmit sem jelentett. Nősülési terveimmel kapcsolatban sok mindent felelhetsz nekem, s feleltél is. Nem sokra becsülöd a döntésemet, ha eljegyzésemet Felicsével kétszer felbontottam, és kétszer újra megkötöttem. Ha téged és anyád fölöslegesen Berlinbe cipeltelek az eljegyzésre és effélék, mindez igaz. De miért történt így?
Mindkét nősülési kísérlet alapgondolata egészen tisztességes volt. Családot alapítani, önállóvá válni. Olyan gondolat ez, amely neked ugyan rokonszenves, csak hogy a valóságban úgy alakul a dolog, mint a gyermekjátékban, ahol valaki fogja a másik kezét, sőt szorítja, és közben azt kiabálja, eredj már, miért nem megy? A mi esetünkben ezt persze az is bonyolítja, hogy te az eredj márt kezdettől fogva becsületesen gondolod, mert szintén kezdettől fogva csupán lényed erejével tartasz vissza, illetve nyomsz el. Noha véletlenül, de mindkét lányt rendkívül jól választottam. Ismét a teljes meg nem értésed jele, hogy azt hiszed, én, a félénk, tétova, gyanakvó ember, egy csapásra, nősülésre határozom magam, mondjuk egy blueskeltette elragadtatásból. Mindkét házasság inkább észházasság lett volna. Ezzel azt akarom mondani, hogy éjjel és nappal, első ízben évekig, másodszor meg hónapokig minden gondolkodó képességemet a tervnek szenteltem. Miért nem nősültem hát meg? Voltak egyes akadályok, mint mindenben, de hát ilyen akadályok leküzdéséből áll az élet. A lényeges, az egyedi esettől független akadály azonban az volt, hogy lelkileg nyilvánvalóan képtelen vagyok a házasságra. Megpróbálom jobban megmagyarázni. A házasság bizonyára a legvégletesebb önszabadítás és függetlenség záloga. Családom lenne a legfőbb, amit nézetem szerint az ember elérhet, tehát a legfőbb, amit te is elértél. Egyenrangú lennék veled, merőben múlttá válnék minden régi és örökké új szégyenem és zsarnokságot. A közöttünk ekkor keletkező egyenjogúságot, amelyet te is úgy megérthetnél, mint senki más. Épp azért képzelem oly szépnek, mert akkor szabad, hálás, bűntelen, őszinte fiad lehetnék. Te pedig nem elnyomó, nem zsarnoki, de résztvevő, elégedett apa lehetnél. Persze ez mesés lenne, de épp ezért kérdéses. Túl sok ez, ennyit nem lehet elérni. Olyan, mintha valaki fogoly lenne, és nem csak menekülni szándékozna, ami talán megvalósítható, hanem még, és pedig egyidejűleg, azt is akarná, hogy börtönéből kélakot építhessen. De ha menekül, nem tud építeni. És ha épít, nem tud menekülni. Ez is bizonyítja, hogy semmiképpen sem akarom azt mondani, példáddal vetted el kedvemet a házasságtól, valahogy úgy, mint az üzlettől. Ennek az ellenkezője igaz. A ti házasságtokban egy sok mindenben mintaszerű házasság volt előttem. Mintaszerű a hűségben, kölcsönös segítségben, a gyermekek számában, és még mikor a gyermekek megnőttek, és egyre jobban zavarták a békét, a házasság maga ettől érintetlen maradt. Talán épp ez a példa alakította ki magasrendű fogalmamat a házasságról. Hogy házasságra vágyásom tehetetlen volt, annak más okai vannak. Ezek az okok a te gyermekeidhez való viszonyodban gyökereztek, hiszen erről szól ez az egész levél. A legfőbb házassági akadály azonban az a már kiírthatatlan meggyőződésem, hogy a család fenntartásához és vezetéséhez szükségképp hozzátartozik mindaz, amit benned ismertem meg, és pedig minden együtt, jó és rossz, úgy, hogy benned szervesen egyesül, tehát az erő és mások kigúnyolása, egészség és bizonyos szertelenség, beszédkészség és megközelíthetetlenség, emberismeret és bizalmatlanság a legtöbb emberrel szemben, aztán olyan jó tulajdonságok minden hátrány nélkül, mint szorgalom, kitartás, lélekjelenlét, rettenthetetlenség. Mindebből hozzád mérve bennem semmi sem volt meg, és ezzel mertem volna én megnősülni, amikor láttam, hogy a házasságban még te is nehéz harcot vívtál, sőt, a gyermekeiddel szemben csődöt is mondtál. Hiszen én nem csak a házassággal, hanem minden aprósággal kapcsolatban is vizsgálgattam magamat. Minden apróságban meggyőztél a példáddal és neveléseddel az alkalmatlanságomról. És ami minden apróságra érvényes volt és téged igazolt, annak mérhetetlenül érvényesnek kellett lennie a legnagyobb dologra, a házasságra. Nősülési kísérleteim kezdetei körülbelül úgy nőttem fel, hogy egy üzletember él. Gondok közt és rossz sejtelmekkel ugyan, de pontos könyvelés nélkül egyik napról a másikra. Van néhány kisebb nyeresége, ezeket ritkaságuk folytán képzeletében állandóan dédelgeti, eltúlozza, egyébként csak napi veszteségei vannak. Mindent bejegyez, de sosem készít mérleget. S most jön a mérlegkényszer, azaz a nősülési kísérlet. És úgy van a nagy összegekkel, amelyeket itt számolnia kell, mintha soha a legcsekélyebb nyereség sem lett volna. Minden egyetlen nagy adósság. És most nősülj meg, anélkül, hogy beleőrülnél.
Néha magam elé képzelem kiterítve a föld térképét, és téged, amint keresztbe fekszel rajta. És ilyenkor úgy érzem, mintha életem számára csak olyan vidékek jöhetnének számításba, amelyeket nem fedsz el, vagy amelyek nincsenek birodalmadon belül. És ilyen vidék, a te nagyságodról alkotott elképzelésemnek megfelelően nem sok van, és azok se nagyon vigasztalóak, és kivált a házasság nem ilyen. Így végződik az én eddigi életem veled, és ilyen esélyei vannak a jövőre. Ősök nélkül, házasság nélkül, utódok nélkül, vad kívánkozással ősök, házasság és utódok után. Mind nyújtják felém a kezüket, ősök, házasság és utódok, de túl messze vannak tőlem. A dolgok a valóságban természetesen nem illeszkednek úgy egymáshoz, mint levelemben az érvek. Az élet több a türelemjátéknál. De nézetem szerint mégiscsak megközelítettük annyira az igazságot, hogy ez kissé megnyugtathat mindkettőnket, és megkönnyítheti számunkra életünket és halálunkat.